Félek, hogy a lórajongóknak ez kicsit intim lesz, amit most mondok. De ez mi? Ez... Hagyjuk, inkább kezdjük el. Hát... ez meg... Láttam, sokan írták, hogy jó a játék, de azért 3000 dislike, egy csillag, stb. Azért az kicsit sok. De végül is az 5000-rel szemben elfogadható. Jaj. Most komolyan, hogy tudnak ilyet kitalálni? Azt írja, találjam meg az összes répát az időn belül. Persze, majd gondolja, mi? A repülő ló mindenre megoldás. Most ez... Talassunk egyet. Szerettem az ilyen hangokat, most komolyan. De hát ezt nem lehet élvezni, hát ez úgy akad, mint a szar. Ja, persze. Majd holnap. Persze, vigyük ki csak nyugodtan a falat, mint hogyha egy építőkockából lenne az egész. És viselkedjünk úgy, mint Duku gróf, amikor mérges. Piros színű árammal szerezzünk meg dolgokat. Vagyis áramozzunk meg dolgokat. Esetleg ajánlhatnám ezt a játékot, de nem. És a föld olyan szinte, mint a Minecrafton. Futás közben még megáll falatozni. Ügyes ez a ló, hadd ne mondjam. De szerintem itt vége lenne a videónak. Hát, akinek tetszik, annak tetszik, nem kérdőjelezem meg. De nekem nem tetszik. Sziasztok!